Na akkor most mondjad, hogy hívnak? Göcsör Pitu. Hol laksz? Kecsenét. És melyik utcában? No kell. Igen? Ja. És mivel foglalkozol, hogy kérdezem meg? Söpű. Utcasöprő vagy? Ja. És mennyi pénzt kapsz ezért havonta? 10-20. Mikor, mennyit, jó? Ja. És mit szoktál venni a pénzedből? Hogy kérdezem már meg? Hova? Nem szoktál alkoholt inni? Nem. Nem. Egy kis cigarettát veszel, meg kólát, ilyesmit, mi? Ja. Testvéreidnek szoktál pénzt adni? Ja. Mennyit? 10. Hát a felét a fizetésednek, igaz? Ja. Sok mindenkit ismersz erre? Ja. Mondjál magadról valamit. Szoktál diszkóba járni, csajok, ilyesmi? Ja. Sok csajod van? Ja. Hogy néznek ki? Göcsör Pitu. Vannak olyanok, mint azok? Ja. Hány éves vagy? 10. 10 éves vagy? Ja. 10. Várj már egy pillanatot. Egy csajt nézzünk, beszélsz egy nővel? Ja. Gyere oda megyünk azokhoz. Késő. Gyere oda megyünk beszélni velük. Nem. Hát, Csak. mert Csak. félsz tőlük? Igen. Hát azt mondod, hogy van csajod. Nincs. Azért még azt mondtad, hogy van. Igen. Hazud? Igen. Na most akkor igazat mondol, vagy se? Nem. Na most igaz, hogy van csajod, vagy nincs? Nincs. Van csajod? Nincs. Hát kurtál már? Igen. Azt hogy tetted be? Igen. Hadd nézem még egyszer, nyaltál? Igen. Milyen ízű volt? Jó. Finom? Igen. Táncolni tudsz? Nem. Ne hazudj. Mi. Hadd nézzük már. Mi. Igen. Szoktál diszkóba járni? Igen. Mit csinálsz a diszkóba? Kicsi séta. Sétálsz a diszkóba is? Igen. Nem táncolsz? Nem. Hát. Micsoda? El vagy diszkóba is? Igen. Egy lábmozdulatot mutass rá már. Igen. Hogy csinálod a láboddal a diszkóba? Így. Rugásokat tudsz csinálni? Nem. Nem. Hát. Csak. Micsoda? Hát. Azt mondják, Jamaikába jár diszkóba. Igen. Jó buli van Jamaikába? Igen. Szép? Hogy lenne még? Még van egy csomó, de mutassál már még egy táncot. Mi. Kész. Hogy szoktál nyolni? Azt mutassál meg. Hogy? Piszok veszélyes vagy, bazd meg. Hát most már lassan mindjárt kész van, még egy bemutatkozás légy a végére. Így.